Sixpack. Mit csinálsz? Most engem lőttél? Nem tudok fölkelni. Hozok sixpacket. Wow, mi történik? Tenni. Szerintem meghaltam. Hogy kellett tenni? Meghaltam. Beestem a föld alá, faszba. Ó, Meghaltam, leestem a föld alá. jó, hát akkor is tart. El se indultunk, érted? És már meghalunk. Fú, geci. Aha, nagyon jó. Jó. Jó, szedd egy kicsit jobbra, oké. Vagy balra, bocsánat. Jó. Ne! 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 Mit csinálsz? Ne! Mi a problém? Valamiért folyamat elakad a kocsi. Erre kéne. Ajaj. Vigyázz! Hogy érzem, én küzdök, De várjál. menjél egy kicsit tovább, Melyik oldal? Nekem jobb rám, nekem, nagyon. Neked jobbra, nagyon. Igen. Hát de várjál. Erre, amerre most én állok. Oké, azt sem. Nyomjad már. Csak így úgy érzem. Jó, de én nem látom, én úgy látom, mint hogy nem lenne. Pont a bal oldalon nincsen. Na, jó, elég. Oké. Ah! Jó, áj. Várjál! Ah! Göci! Te vezetsz? Na jó. De hülye! Állj meg egy kicsit! Eszembe jutott valami. Ah! Kíváncsi vagyok. Jó, hogy rákötöd magad és akkor Luffy-val még... Igen. Ez beszarok, ha működni fog. Várjál. Rise. Nem biztos, hogy működik. Nem. De mehetsz. Megy a... Ez legörül. Yippee! Aha, figyelj csak. Ó, az biztos. Jó! Mit csinálsz? Bence vezet? Nem én vezetem. Vezethetek? Várjál. Csak ide. De nem vagy baszva. Mi, be van baszva? Nem, miről beszélünk? Vezessél, Bence. Olyan vezethetek. Erre kíváncsi leszek. Go long. Nem a rámpán, jó? Nem a rámpán, igen, nem a rámpán. Dehogy nem! Nem! Amúgy tudunk, van itt egy map. Hát hallod? Ez a map amúgy. Hogy vetted elő a mappot? Hallod? Annyira... Várjál, Bence, várjál, Bence, ne, Látszod Bence! volna? Mire jöttem vissza? Meg! Hova? Jössz ki Vali, Danival? mit látod? Atya úristen, mi történik, geci? Bence nem vezet. Hol vagy? Bence, egy kicsit szedd arra. Nézd. Kobra is van. Most telibe! Úgy. Jó, most elég. Most vissza akarok Gyere menni, még! jó? Elmegy a fülről, aztán mindjárt itt vagy. Van, oké. Jó, azt a kurva geci. Ügyes fasz van. Jó. Basz meg. Az nem jó. Meg ezt a... Azt a kurva geci. Olivernek is kampó. Egy kesztyűje, specifikus mogul kesztyű, 287 euró. Ezt nem hiszem el, geci. Nem megy a kocsi. Nem megy a kocsi. Nem tudom, nem megy a kocsi. Meglepem. Ja, mert megint a szalba mentél. Gyere kutyús. Jó, eljövök. Hey, chill. Tesó. Lesz, megy. Tesó, azt te is látod, amit én? Látod az aknákat? Hol? Á! Ja, látom. Azt hiszem itt van valami loot.
nincs akna. Így? Keci. Így jó? Ezt nézve, igen. Mi? Azt mondtad, nincs akna. Nekem nem írta. Jó, ide, hogy izét kéne csinálni, platformot, és hát ott van még egy akna. Eláttam. Akkor lehet látni, amikor közelébe mész. Azt a külön. Nem tudod rávinni. Cigivel megpróbálom rádobni. Ha, Ah, működik! Működik, mert majdnem lepöccintette. Nagy. Oh, oh! Azt a kurva keci, ez komoly lesz. Jó, rakd át kettesbe, vagy hármasba, vagy valami. Fú, júj, júj. Azt a kurva keci. Pah!